Vörös Sándor. Kutya. Ismersz-e, mondd? A bundám barna volt. Fehér sáv volt a homlokomon, mint a lámpás a pejlovakén, és mint az égen a hold. Mozgott a fülem, amikor rászállt a légy. Mozgott az orrom, amikor szagláztam a légy után. Emlékszel? Te még síró baba voltál. Én ott bókláztam a bölcsőt körül. Elkergettem a kotlóst, hogyha felét közelített. Később a hátamon is lovagoltál. Egyszer le is estél. Engem raktak meg a rémületben. A kezedből ettem. Kicsi kezed volt, halványpiros, és néha sáros, néha homokos. Egészben nyeltem le a falatot, nagy-nagy falánkutya voltam. Ismersz-e? Egyszer világos este volt, teli hold. Vonítottam az égre, a holdra. Árnyékom hosszan úszott utánam, mint mikor lópusztult a háznál, és elcipeltem a belet. Hallottam a hangodat akkor. Elővágtattam a kazlak közül, táncoltam melletted, ugattam, emlékszel? Aztán éjjel a kertek közt csavarogtam. Doronggal hátba vágtak akkor. Elgörbült a gerincem, a bundám mocskos lett és fakó. Beteg kutya lettem. Agyon lövettek. Akkor vacsoránál csak lassan járt a szájakhoz a villa. A kis asztalnál ültél te külön. Kip-kop. A lábaiddal harangoztál nekem. Kipikop. Emlékszel?